A halálfélelem az a végső elengedés. Tehát amikor beleállsz abba, hogy igen, nem lesz többet. Tavasz, nyár, ősz, tél, találkozás a barátokkal, nem lesz többet ebben a testben semmi. Tehát, hogy a legnagyobb félelem a halál. Az elengedés az valahogy mindig egy kis halál. Tehát ha elengedsz egy illúziódat, az is egy kis halál. Elengedsz egy párkapcsolatodat, az is egy kis halál, ugye meg kell gyászolni. Tulajdonságodat, amivel addig azonosítottad magad. Például én, aki a midlife-ban vagyok, hát rengeteg mindent végigég az ember egy ilyen életközépben, hogy mi mindent érdemes már elengedni, mi az, ami már nem lesz, nincs hozzá muníciód, vagy egyáltalán olyan dolgokat találtál ki magadnak, amik illúziók voltak, és azokat is el kell engedni.